a Békás megyeri fitness parkban, a Lukács György útnál, a évmegállótól nem messze. Ezt a fitness parkot népszerűsítjük, és az itt lévő eszközöket preventív jelleggel ugye bemutatjuk a gyakorlatokat. Nagyon egyszerű és mindenki részére kivitelezhető gyakorlatokat mutatunk be, tehát alapgyakorlatokat, saját testsúlyos gyakorlatokat, és amikor valaki ugye elkezdi magát a mozgást, akkor csinálunk egy teljes testre kiterjedő bemelegítést, majd egy kis nyújtást, utána hengerezéssel folytatjuk, ugye az izompólyák fasciák fellazítására, és utána kezdünk bele az alapgyakorlatokban. Hogyha az alapgyakorlatok megvannak, akkor utána, hogyha valakinek fejlettebb a képessége, izomzata, testtudata, akkor megyünk egy edzőhevederes edzésre, ami szintén ugye különböző terhelésekkel lehet adagolni. A fitnessparkokban elsődlegesen mindig a törzsizomzatot kellene megerősíteni, azzal kellene kezdeni az alapgyakorlatokon kívül. A törzsizom, ugye, mint kórizom, így szokták emlegetni, mihez kell? Nagyon egyszerű, törzsizom, ugye, az egyenesen tartáshoz, a szép járáshoz, és a törzs, a test kettős görbületének a megtartása. Ugye van egy súlyvonalunk, ugye a boka, a tér, a csípő, a könyök, a váll és a fül az egy vonalat alkot. Tehát, hogy egy picit előrébb dőlünk, ugye akkor már alul és túlműködő izmok lesznek, vagy picit hátul vagyunk, hátrébb vagyunk, ugye akkor is. Vannak olyan jellegű mozdulatok, ugye például a lányoknál szokott lenni, hogy túlzottan kinyomják a feneküket, és itt hátul van egy túlzott görbület, ami a csigolyáknak nem tesz jót. Ugye ez lumbális lordózisnak hívják, alsó lumbális lordózisnak hívják. Ugye, de hogyha valakinek a hasizma gyengébb, akkor is egy picit ugye kifelé megy a hasizma, hátul már keletkezik a gerincmerevítő izmokba egy kontrakció, egy teljesen felesleges kontrakció. Ezért kellene olyan alapgyakorlatokat csinálni, ami a törzsizom megerősítésére szolgál. Mit tartoznak a törzsizom megerősítéséhez? A kórizomhoz. Ugye elsősorban a nagy karizom, ugye a fenékizom, a gluteus maximus, ugye a gerincmerevítő izmok, a háromban, a rectus abdominis az egyenes hasizom, az oldalsó hasizom, a transversus abdominis, ugye a diafragma, a rekeszizom, amit trüsszentésnél, köhögésnél használunk általában, és akkor körülbelül ennyi, ugye, amik ehhez az izomcsoportokhoz tartoznak. A erősítésére szolgáló alapgyakorlatok között a tartások szerepelnek. Ugye csinálunk egy időtartást, ráülünk erre az eszközre, és a lábunkat kitartjuk egyenesen, és a kezünket is. Igen, és picit hátrébb, még, így is a fej, a törzs meghosszabbítása, és egy egyenes, emeld fel a lábad, emeld, úgy, és egy ilyen jellegű tartást próbálunk csinálni. A másik, az pedig pontosan ennek az ellentetje, ugye, hogyha előső törzsizom részt megerősítjük, akkor ugye a háti szakaszt is meg kell erősíteni, az pedig a Superman. Ezt egy széken is meg lehet csinálni. Nem kell túlzottan fölemelni a lábad, nem arról szól a történet, hanem csak a talajtól kicsit elemelni. Itt is a fej, a törzs meghosszabbítása. Az erősítéshez, vagy a saját súlyos gyakorlatoknál ugye mindenki azt hiszi, hogy a húzóckodás ugye az alapgyakorlat. A saját súlyunk mozgatása ilyen irányban ugye az nem alapgyakorlat. Megmutatom, hogy hogyan kellene csinálni. Ugye megfogjuk nem alsó madárfogással, mert így elsősorban a biceps dolgozik, és szinergistaként vagy másodlagos mozgatóizomként ugye a hátizom, hanem inkább ugye széles fogással megfogjuk, és innen ugye leengedjük magunkat, csinálunk egy lapocka közelítést, és onnan húzzuk föl magunkat. És teljesen föl kéne húzni ide, mellkashoz. És onnan leengedjük egy, kettő.
Na most, hogyha valakinek ez nem megy, ugye akkor van egy ilyen segítség, különböző színű gumiszalagokat lehet venni, és akkor ezzel egy kicsit rá lehet segíteni magára a mozgásra, és akkor ugye összezárjuk a lapockát, és onnan indítjuk meg mozgást. Fönn, visszaengedjük, 1, 2. Jó, tehát ezt kell csinálni. Viszont ugye ezt nagyon sokan nem tudják megcsinálni, szépen kivitelezve, úgyhogy ugye lapocka közelítés, és onnan fölhúzzuk ugye teljesen mellközépig. Ezért itt van ugye a fitness parkban egy olyan jellegű eszköz, egy ilyen rúd, amihez bemegyünk alá, behajtjuk egy picit a lábunkat, ugye a dölésszöget azt meg tudjuk határozni, minél kisebb a dölésszög, ugye annál könnyebb lesz, és a mellhez húzzuk be. Nem szűk fogással, egy picit szélesebb fogással, lapockát összezárjuk, meghúzzuk, és visszaengedjük, 1, 2. Behúzzuk, visszaengedjük, 1, 2. Behúzzuk, visszaengedjük, 1, 2. Mindig legyen statikus fázis fönt, amikor meghúzzuk, ugye fönt megtartjuk, összefeszítjük, teljes kontrakciót csinálunk, és onnan kiengedjük, 1, 2. Fönt van a levegő kifújása, itt szívjuk be a levegőt, leengedjük. Jó? És akkor ezt ugye teljesen a végletekig lehet, ugye, hogy teljesen szinte vízszintes helyzetben emelkedünk, és akkor már ez előszobája a húzóckodásnak, hogy innen fölhúzzuk magunkat, ugye, visszaengedjük, 1, 2. Összezárjuk a lapockát, aktiváljuk a hátizmot, felhúzzuk, fenntartjuk, visszaengedjük, 1, 2. Összezárjuk a lapockát, aktiváljuk a hátizmot, fölhúzzuk, visszaengedjük, 1, 2. Tehát körülbelül így kellene csinálni a húzóckodásra való felkészítést, azt, hogy megerősödjünk, és ebből körülbelül először 5x8-at, és akkor utána, hogyha ez már megy, és többször megcsináltuk, heti 2-szer legalább, akkor lehet ugye magasabb ismétlésszámmal 3x15-öt vagy afeletti ismétlést megcsinálni. És akkor a gyakorlatoknak van progressziója, nehezítése, ami egy fejlettebb izomrendszert kíván. Bizonyos gyakorlatok statikus kitartásával borzasztóan lehet fejleszteni a erőálló képességet és a maximális erőt, és szép izomzatot lehet elérni vele. Ezek ugye mondom, ezek nehezebb feladatok, tehát ezeket azoknak javaslom, akik már ugye valamilyen szinten már edzenek és rendelkeznek egyfajta testtudattal. Itt a két rúd és ez a támasztás ugye alapásban arról szól, hogy ugye egy fekvőtámaszban karhajtást, nyújtást végrehajtani. Ugye a csukló neutrális helyzetére ugye itt lehet figyelni, és a mellizom és a triceps fejlesztésére szolgál, és a fűrészizom és a váll előső részére. Leengedjük, nem engedjük le túlzottan, és onnan kinyomjuk, és megtartjuk. És körülbelül úgy kellene csinálni, hogy lent 1, fönt 1, lent 2, fönt 2, lent 3, fönt 3, és mindig megtartom. Ugye ez a koncentrikus fázis. Lent 4, fönt 4, 5, 5. Jó? És körülbelül így kell csinálni. Viszont ugye ezt a rudat lehet másra is használni. A hasizom fejlesztésére a rectus abdominis, a transversus abdominis, az oldalsó hasizom, az egyenes hasizom, és ugye a tricepsnek és a vállőv megtartása, ugye tehát a megtartásban ugye a vállőv nagy szerepet játszik. Tehát ugye előtte ugye vállgyakorlatokat, rotációs erősítést kell csinálni gumikötéllel, és akkor lehet ezeket a gyakorlatokat megcsinálni. És akkor itt a kitartás a lényeg. És akkor most bemutatjuk a statikus üdőtartást. Most egy alapgyakorlatot fogunk csinálni,
Ez az egyenes hasizomra, az oldalsó hasizomra, a csípőorpaszizomra és az egyenes combizomra is jó gyakorlat. A csípő hajlítás ugye, és a csípő mobilitás ugye nagyon fontos, hogy mennyire mobilis a csípő, és mennyire hajlékony, és ez a gyakorlat ezt fejleszti. Szóval, hogyha mehet. Tudom megcsinálni, nagyon fájt ez így, ugyanúgy. Hát jó, hát próbálom megtartani. Meg tudod kinyújtani is a lábamat. És akkor szeretnénk bemutatni egy-két alapgyakorlatot. Ugye a testnek Este kiló.